Két év szünet után telt meg újra élettel a Révfalui Árvízi Emlékmű környezete. A járvány lecsengése után ismét a vízvilágnapját ünnepelték Győrben. A hagyományos programon Simon Robert Balázs mondott beszédet. Az országgyűlési képviselő hangsúlyozta, a vízvilágnapja jó alkalmat teremt arra, hogy végig gondoljuk, mit jelent számunkra a víz. Jelenünk és az eljövendő generációk sorsa többek között azon is múlik, hogy miképp gazdálkodunk a földön meglévő vízkészleteinkkel, hogyan óvjuk és hasznosítjuk a vizeinket. Magyarországgal kapcsolatban általános vélekedés, hogy vízben gazdag ország vagyunk, jelentős a termál és az ásványvíz vagyonunk. Folyóvizeinkből és felszín alatti készleteinkből nyerhető nagy mennyiségű, jó minőségű ivóvízzel rendelkezünk, nem mellékes azonban, hogy ezt az értékes kincset hogyan használjuk fel és biztosítjuk el hosszú távú fennmaradását. A víz világnapja jó alkalmat teremt arra, hogy végig gondoljuk, mit jelent számunkra a víz, mint az élet jelképe, szimbóluma, melyet joggal tekinthetünk az élet bölcsőjének. A keddi esemény másik szónoka a Hild iskola igazgatója volt. Józsa Tamás elmondta, 2015 óta a világnap alkalmából látványos programokkal igyekeznek felhívni a fiatalok figyelmét a víz fontosságára. Az évek alatt több ezer iskolás és óvodás hallgatta az előadásokat, vett részt az érdekesebbnél érdekesebb gyakorlati bemutatókon, ismerkedett meg a vízzel. Mondhatjuk, tudományos igényességű, de közérthető, kézzelfogható módon. Ezek az alkalmak egyébként számunkra is nagyon érdekesek voltak, annyi új ismeretet, hasznos tudnivalót lehetett hallani, és még kérdezni is lehetett, amire szívesen válaszoltak. Ha belegondolunk, akik az első években vettek részt a rendezvényeinken, ők már középiskolások, vagy akár már ki is maradhattak onnan. Lehet, hogy éppen a Hildbe jártak, vagy akár a Győri Széchenyi, vagy a Budapesti Műszaki Egyetem képzéseire. Legyünk optimisták, de ez nem teljesen alaptalan. Tudom, hogy több olyan diák is jár a Hildbe, akikkel itt találkoztunk, beszélgettünk. A beszédek után a szervező győri önkormányzat, az Észak-Dunántúli vízügyi igazgatóság, a Pannon Víz, a Hild iskola és a Magyar Hidrológiai Társaság győri területi szervezetének képviselői megkoszorúzták az emlékművet.